Milyen ajtó? Nem az ablakra? Ablakra, kettőre meg azért, mi a fasz az árkék vagy. Akkor meg Kifizettenek ki. előre. Várja, előre. Még nem tették föl. Fölvette a megrendelést, ez templis faszt adott. Számla, tényleg számla volt, még talán megvan most is van. Hát meg, már mindig, hát lett egy hónap, rajta volt egy telefonszám, felhívom, csak búgé, de nem veszi föl senki. Ez jobb megszopatot mondom. És Volt már más szopatás is. keresték. Úgy kerestem volna föl, hát nem volt, nem találtad semmi sem. Az alcím volt rajta, az Apex szám is volt rajta, meg is telefonszám is van. De kimentek fölmérni, nagy Na, így nyár volt, érted, már ez itt tavasz, táj volt, nyár volt. Így játszanak, megint jön megint egy ilyen, érted. Olyan harmikolást. De ahol írva az autóra. Jön be, kucsát nem érdekli. Na, akkor már készült a vétet, már tüdőzködtem. Nem csak báján mondom, egy kicsit az utcán kaptam, akkor fogtam vissza, hogy meg, gyere ide, hát volt az érted, de akkor indult érted. Vagy a taskon kádiba, mit akar rákat, neki emelve a kettőt kapta kurva gyárat, mondja, volt. Várja. Ott is nekem a negye agyon. Mindenki azt mondta, hallgasson, te is kaptad, elhajtottam. Na mit képzelsz, fölszeditek a pénzt, most meg még ide a pofátlankodsz neked, még megrendelést fölvenni, érted, így átsunk el. Nem én voltam, ki volt itt? Mondd már, ismerem azt mondja, az egy gazember állat, azt mondja. Én komoly vagyok. Majd megkomítlak én téged mindjárt, érted? Ma kopott is kettő ilyet, hogy ladát, érted? Vagy fölrakta maga, följelent,